Engem meg téged. Talalalala. Nem, Vivi, most térek le. Mi van? Vivi. Videózok, nem fényképezek. Pörgessetek mivel. Gyerünk. Hadd menjen. Ja. Gyerünk körbe! Felül legyen föl. Hello, baby. Nem árt meg. Álljon meg! Én szülök! De nem, mert akkor ti sokkal nehezebb vagy. Akkor én oda és te ide. Jó. Na, az itt körülbelül. Te is ide félszadéka mellé. Újjajjaj, úgyhogy kapaszkodjál, Irénke! Ide! De Irénke jöttünk mert... Ez más, ha húzhatod, nem tudom elnyomni. Annyi dőj hátra! Hát ahogy te hátrát fönt vagy. Engem ne! Körbe, körbe. Hát ezért nem fog. Látod, le tudtam ugorni. Ez nagyon gyenge. Ez nagyon gyenge. Ja, most elkicsit, Zolvi. De ezek mikor árulkodom. Ez lótúr, ez nem hintazás. Mutasd meg, de
Ülj fel anyukátok előtt, legjobb ilyen Anyád már szívül. Nem jó ám. Ja, bocs, tényleg, anyunál nem fogadom. Fölöslegesen fogyasztom a filmet. Anyád. Ez egy nagy Ne lószár. törölöd. Nem törlöm le. Nem törölöd? Az aksi fogy akkor is. Kölcsön. Miért nem most kamera? Azt mondtam, fotót csinálj, és nek... Kutya fölét fotót, ja. Na jó, engedj szállok, elég volt a gyerek. Ó, szállj le! Nem tudom! Szállj le! Ugorjál. Azt mondtad le, a fele! Anya lányával. Jó, Te anyukáddal. Kettőző lánya, te. Jó, szálljatok, elég volt! Nem vagytok Na. Gratulálok. nem úgy mindenki. Na gyere. De vigyázz Ágira, mert szédül! Oda néz az öreg lány, azt a mindenit. Nem fékezünk. Muszáj volt valahában elérni. De jó, na. Ez az. Mert tudok hátra menni belőle. Ne dumáljál. Pörgesd meg, gyorsan, na, Laci. Pörgesd be. Van, ha lehetsz. Én köszönöm! Nem jó a finámat. Dehogy nyomja. Nem, gyertek ki a kutyát, ha meg lesz csinálva. Na gyerünk, nyomjad. Na, nézd meg azért. Az én lábam nem bírám. Én vagyok, hogy az ő pedalával, az te is. Én fékezem. Na ugye, megy ez. Menjek fel hozzá. Nem. Isten mencs. Ez az. De nagyon hátul ül. Csúszik ő is elve. Csúszik le. Hát akaré. Ő. Én akkor Ne. Hogy ki, de középre? Na, így kell hintázni. Na. Anyu, Így, nézzél ide, fel! ezzel nyomod, Így akkor kell elmegy. hintázni. Ha ezzel nyomod, akkor hátra megy. Ha ezt elfolytod, akkor erre felé kanyarodik. Ha erre, akkor arra felé. Nyomjad, ütközési nyomjad. Ó, nem is olyan rossz gyerekek. Kipróbálhatom én? Nem. Ne éljetek be a képhez! Fordulj Na meg. most. Na gyere. Na fordíts a kormány, fordulj meg. Na. Nem kell hátra nézni. Mit fosol? Gyere már. Előszere. Ez a gumi van. 3 van. Szia! Ki tudsz spárgázni? Nem is rossz. Na, ugye? Menj tovább. Tovább menjek, vagy merre menjek? Menjél! Jön egy autó, Lesz tapu! Válunk a helyünkre, ide megfogjuk Csak az autót. 20 kilóig bír, és egyszer már megyünk a 100. Figyelj! Nem szabad, adjátok. Ez egy nagyon drága dolog. De mennyibe kerül? 2 millió kell. Azt a rohadt van. Na, megkapálhatod, hogy... Hát ez nagyon jó. Na, Na, Ez a benzinben mi kell? Jaj! Réka! Húzza bele már. Réka! Egy Y fordulást. Kipróbálhatom a biciklit? Nem fogsz le. Akkor így kell, Hoppá! engedd el. Na, gyere Réka! Ez a benzinben mi kell?